És akkor egy páratlan rekord, 12 év, 37 mérkőzés, 3 súlycsoport és 6 világbajnoki öv. A számok önmagukért beszélnek, méghozzá Belinszky Baby Krisztina profi ökölvívóról, aki a nyár végén jelentette be, hogy végleg szögre akasztja a kesztyűt. Ő ma reggeli következő vendégem, akit edzője kis Totó Zoltán is elkísért. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt! Hát nehéz lehet egy ilyen döntést meghozni, pláne úgy, hogy amennyire tudom azért a profi, a női profi ökölvívás életkor átlagát tekintve, még bőven volna időd, és hát nyilván volna fizikai tartalékod is. Mi fogyott el? Igen. Igazából az volt a legnagyobb probléma, hogy kevés volt az igazán nagy kihívás, kevés volt a külföldről való megkeresés. Az itthoni hazai gálák megrendezése meg nagyon költséges, úgyhogy ugye nincs semmilyen támogatónk. Ugyan nekem volt egy szponzorom, de nagyon nehéz ezt úgy csinálni, hogy semmilyen tévétársaság nincsen, aki közvetíteni a mérkőzéseinket. Igen, ugye ilyenkor általában azt szokta az ember csinálni, vagy legalábbis gyakorta bekövetkezik, hogy elszerződik mondjuk egy nagy külföldi klubhoz. Ez a lehetőség? Ez esetleg nem fordult meg a fejekben? Volt róla szó, sőt voltunk is Németországban, de aztán a másfél évvel ezelőtt kaptunk egy szerződést a Suzikent, aki annak kellett volna boxolni, aki szintén 7 kilóval nehezebb volt Krisztinél, de hát mondtuk, hogy nem probléma. És azt hiszem 4 szerződést írtunk alá mindennel együtt, és 4 nappal meccs előtt lemondták a mérkőzést. Hát féltették a... Ezt akarom mondani, hogy nem, ugye arról azt mondtad, hogy kevés volt már, vagy nem nagyon volt könnyű ellenfelet találni, meg nyilván szervezni a tornákat. Nem arról volt szó elsősorban, hogy hát ez a páratlan rekord azért bárkire is a pillantók egyszerűen elijesztette őket? Tehát nem akartak vereséget szenvedni? Igen, valószínűleg, hogy ez is közre játszott. Hát igen, ezért is volt nagyon nehéz, mert csak Japánból, Koreából és Amerikából tudtunk ellenfeleket hozni Európába. Ez nem közeli országok versenyzővel való találkozás jelent. Igen. Aha. Igen? Az igazság az, hogy mi általában csak az amerikaiakkal boxoltunk. Uh-huh. Na most amíg a TV, a RTL, nem tudom melyik közvetítette a... TV2 ring, igen, tudom, igen. Ott voltam, hogy... Igen. Voltunk benne, tudom, csak nem emlékszem, hogy vagy az RTL, vagy a TV2. Szóval a lényeg az egésznek, hogy nekünk mindenért fizetni kellett. Uh-huh. Tehát itt nem számítod az, hány év van, mennyi. Tehát Amerikától, Japánba, Kínába besetettük a lábunkat, őrjöttek az emberek. Tehát egy női mérkőzésen 8-10 ezer ember. Uh-huh. És nagyon komoly meccseket láttak. De hát ez a magyarokat nem érdekelte. Igen, ez egy nehéz dolog. Szóval amikor az emberről kiderül, ugye, hogy ennyire tehetséges, ennyire jó abban, amit csinál, ráadásul ökölvívóként ennyire nő, tehát bőven el tudom azt azért képzelni, hogy ez még egy plusz tényező, nyilvánvalóan nem véletlenül kíséri a világ számos pontján ekkora érdeklődésre a profi női ökölvívást is, mint hogy nyilván az amatőrt is, de a profi sokkal inkább. Akkor az ember tényleg azt gondolná, hogy egy jól működő mechanizmusokkal bíró országban ez egy portéka, ez egy termék, hogy versenyeznek a promóterek, hogy versenyeznek a menedzserek, ugye egy ilyen versenyző kegyeiért. Ha jól értem, akkor erre itthon gyakorlatilag a legnagyobb energiákat ez vihette el, ugye? Nem a szakmai felkészülés. Így van. Azzal sosem volt probléma, tehát mindig 100%-ig én úgy érzem, hogy felkészültünk minden versenyre, csak a háttér volt nagyon nehéz. Uh-huh, értem. És minden, igen? Bocsánat, elnézést kérdezem, és mindent mi csináltunk, tehát nem volt segítség, mindenhol az elutasítások. De most nem szoktunk könyörögni, ez egy elég impozáns. Akarja, akkor nem akarja, csak maga, itt most mi nem nagy pénzekről beszéltünk. Tehát azt mondtam, ha akinek amennyi jól esik, ha 5000 forintot ad 5000, a 10-et, most csak így ilyen persze. Számok. De hála Istennek, a Krisztinek volt egy szponzor, aki a gálák nagy részét támogatta, és hát azért egy ilyen gála közel 5 millió forintba bele esik, amikor az ellenfelet Amerikából 2-3 edző jön, stb. Mikor mi mentünk, akkor nem akartak edzőt fizetni, vagyis plusz 2-3 jegyet küldeni, de mikor hívtuk, akkor mindjárt hozták volna az egész családot. És akkor, de ez sem volt probléma, tehát abszolút kiszolgáltunk mindenkit, minket kiraktak a repülőtéren. Most azt mondom, hogy egy csodálatos országban 3 éve voltunk Japánban, Tokióban, voltam többször is, és akkor a stadionban
vagyis nem is Japánban, nem hol Oszakában, vagy hol boxoltunk? Igen. Igen, és egy függöny mögött öltöztünk, fürdő nem volt, igen. Tehát nézők voltak bőven, tehát ezzel nem volt semmi érdekes, probléma. Azt gondolná az ember, hogy azért ilyen helyszínen a rendezéshez hozzátartozik egyfajta profi. Náluk ez profi abszolút nem. Abszolút nem, mindegy, hol öltözik, nem volt akkora edzőtermük, mit tudom én, volt 20 négyzetméter, ott világbajnok hegyek voltak, igen. És a sporttal foglalkoztak, nem érdekelte őket semmi. Itt Magyarországon akármilyen edzőtermet csináltunk, akár kit vittünk oda, nem érdekelte senkit. Igen. De azért is érdekes ez, és pláne ugye nagyon-nagyon mindig beigazolódik azért a hétköznapokon, hogy az ember nem nagyon lehet proféta a saját hazájában. Ugye amikor női profi ökölvívásról beszéltünk, ugye elsősorban ennek a korábban említett televíziós közvetítés sorozatnak a kapcsán, akkor azért Csábi Bettina, illetve Miló Viktória neve elég aktívan forgott ugye a köztudatban. De veled kapcsolatban picit az az érzésem volt, mintha te szándékosan kerülted volna az ilyen jellegű, hogy is mondjam, megjelenést a médiában, pedig ugye az is igaz, és ezt látjuk elsősorban a férfi profiknál, ugye amerikaiakra gondolok, vagy az Amerikában élőkre, beszélhetnénk akár a Klitschko testvérekről is, hogy nagyon fontos azért ez a fajta jelenlét, tehát az üzengetés, ennek az egésznek a misztériumához ugye hozzátartozik. Ez egy évén megtörtént, ezzel nem volt ez hiba, mindig meg is volt, igen. Jöttek az e-mailek, hogy úgy megverjük a Kriszt. Igen, csak ugye, úgy értem, hogy erről a sajtóban viszonylag keveset lehetett hallani, tehát ez szándékos volt ennek a kerülése, nem, vagy nem? Nem, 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 abszolút nem, sőt. Hát akkor szégyen a sajtó részéről, azt kell mondanom. Nem csak a sajtó részéről, hanem maga az egész sportágat annyira lenyomták. Tehát a Kriszti már háromszoros világbajnok volt, mikor a Csávi Bettina egyszeres, és nem boxolt az első 20 és 30 között lévő ökölvi a világranglistán. Mi meg az első 10-ből, 5-ből, 3-ból, mikor volt, a legjobbat hoztuk. Tehát nem számított semmi, akkor van ilyen, hogy évsportolója. Jó, utána lett, most már mikor nem volt Rácz Félix kétszer, háromszor, egyszer átigazoltunk, szlovák licenccel boxoltunk, akkor ott lett évsportolója, utána Magyarországon kétszer. Akkor Dél-Koreába, mire kiértünk, közölték velünk, hogy ő az egyedüli, akit beválasztottak a halhatatlanok ökölvívője közé. Hazajöttünk, azt sem mondták, hogy köszönjük szépen. Ezt akarom mondani, Krisztina, hogy azért, ha ebbe belegondolunk, és ugye mi végignézzük ezt a rendkívül impozáns listát, hogy végülis tényleg a legrangosabb világszervezetek a WIBF, GBU-nál, igen. Sőt, ugye más szervezeteknél is a világ legjobbja voltál, azért ez egy olyan érték, érzed azért ennek az erejét mondjuk a későbbiekre? Tehát ha most az aktív pályafutásodra felhagysz, akkor ezt a sok-sok tudást ezt hova tervezed átmenteni? Ez nagyon nehéz kérdés, mert próbálkoztam edzőként is, de az az igazság, hogy ez nekem úgy érzem, hogy nem vált be. Uh-huh. Én túlságosan izgulok a versenyzőkért, és nem vagyok alkalmas arra, hogy ott álljak a ring szélén, és nem bírom ki, hogy ne üvöltsek, és mint ha én boxolnék. Értem. Helyett. Tehát jobban átéled szinte, mint ha. Igen. Tehát jobban megy neked ez, amikor benn vagy, és mondjuk neked szorítanak, igen. És a saját felelősséget. Igen. Én akkor sokkal nyugodtabb voltam már, amikor beléptem a ringbe, de kívülről nézve a dolgokat egészen más. Uh-huh. Hát minden esetre azért hadd gratuláljak ez a fantasztikus pályafutáshoz. Nyilván a döntésed is érthető, hogyha azt mondod, hogy most már köszönöd szépen, ebből elég volt, bár sokkal több pofont osztottál ki, mint amennyit kaptál ezek szerint. Igen. Tényleg egy páratlan pályafutás, amilyen szívből gratulálok, köszönöm és biztos szépen. Vagyok benne, hogy azért a hasznát fogod ennek venni, akármerre is indulj tovább. Hát most már játék bíró lesz, úgyhogy kiváló. Akkor azért az út az marad a profi box közelében. Igen, köszönöm szépen, hogy eljöttél. Mi is köszönjük a meghívást.